Erre figyelj, hogyha nagyon ugrál a bevételed. Sajnos nagyon-nagyon gyakori, hogy a cégekben túlságosan ugrál a bevétel, ilyen esetben meg kell nézni néhány dolgot. Az egyik, hogy van-e megfelelő rendszer egy stabil és jó áramlású bevételnek a megszerzésére. Ugye ebben nagyon sok minden beletartozik, és ebben most nem megyek bele, de rendszer szintű gondolkodás kell. A másik, hogy a rendszerek mögé kellenek szabályok, amik működő képességet biztosítanak a rendszernek. Tételezzük fel, hogy ezek neked megvannak. Akkor a következő, amivel gond lehet, hogy nincsen elég személyzet, nincsen elég munkatárs. Egy csomó mindent el kéne végezni, de nincsen azon a poszton ember. De tételezzük föl, hogy az is van. Hogyha az is van, és nincs eredmény, akkor a következő probléma lehet, hogy nem eléggé képzett arra a posztra, és csak részben tudja ellátni a feladatait, és ezért rengeteg hiányosság lesz, ami tulajdonképpen céges szinten begyűrűzik egy olyan fajta hullámzássá, amit a bevételugrás fog jelezni. Rengetegszer láttam ezt a hibát. Ilyen és hasonló tartalmakért kövess be bennünket, és gyere el a képzéseinkre.